Hogyan használd ezt a 4 táplálék kiegészítőt, hogy a lehető leghatékonyabb legyen? Ez a 4 kiegészítő nem más, mint a D-vitamin, a magnézium, cink és a halolaj. Hogyha te az az ember vagy, aki egyben beveszi a napi adagját, akkor el kell, hogy szomorítsanak, ugyanis nem ez lesz a leghatékonyabb módja. Először is vegyük a D-vitamint, D2, illetve D3 van belőle. A D3 sokkal jobban megemeli a D-vitamin szintedet, úgyhogy én azt ajánlom, és ha olyan terméket választasz, amiben K2 is van, akkor az megdobja a felszívódását. A legalkalmasabb reggelikor bevenni, vagy hogyha böjtölsz, akkor a napi első étkezéseddel, és mivel a zsírban oldódó vitaminról beszélünk, ezért egy jó minőségű zsírforrás mellé ajánlott, ilyen például a tojás vagy az avokádó. A második a magnézium, ennek számos formája létezik, erről majd egy következő videóban fogok beszélni, ami biztos, hogy több kisebb adagban sokkal hatékonyabb, mint egy nagy adagban. Ha az alvásodat szeretnéd megtámogatni, akkor oszd két felé, egyiket vedd be késő délután, másikat pedig közvetlen lefekvés előtt. Ha a stresszkezelés a cél, akkor egy adagot használj reggel, egyet ebédkor, 2 pedig lefekvés előtt. Az adagok között teljen el minimum 2 óra. Ez a mennyiség pedig csak egy példa volt, nyilván igazítsd a saját igényeidnek megfelelően. A harmadik pedig a cink. Felszívódás tekintetében a legjobb, hogyha étel nélkül vesszük be, úgyhogy vagy étkezés előtt 1 órával, vagy étkezés után minimum 2 órával merjedik a halolaj. Legjobb, hogyha főétkezésekkor vesszük be őket, kapszulától függően eloszthatott 2 felé, vagy akár egy adagban is. Remélem tudtam segíteni ezzel a videóval, és ne felejtjétek, hogy ezek mind általános információk voltak, mindig nézzétek meg a dobozokon lévő ajánlásokat, és hogyha egyedi igényeitek vannak, akkor konzultáljátok egy szakemberrel. Életmódváltó programra, online fitness coachingra pedig üzenetben tudsz jelentkezni.